Dragonlance krónikák. Az őszi alkony sárkányai. Ó, nem is hallottalak. Még nem vagyunk nyitva. Ne törődj velem, leányom. Csak pihentetem kissé elnyűjt tagjaimat, amíg a ma esti mulatság meg nem kezdődik. A nyüzsgő goblinok miatt nem lesz itt akkora mulatság, mint hajdanán. Talán fel tudnál vidítani egy mesével? Nincs akadálya. Tudok is egy megfelelőt. Nos... De hogy is vette kezdetét? A kezdet sosem volt az erősségem. Ó, igen. A csillagokkal. Az idők hajnala óta a fény istenei odaföntről tartották szemmel Kreen világát a mennyekből. Meg annyi varázsos ajándékkal halmozták el, bőséges terméssel, erkölcsi útmutatással, de mind közül a legfontosabb, a varázsos gyógyítás képessége. Azt hittem, a fényistenei megfosztottak ettől a képességtől. Nos, az a hír járja. De a fényistenei örökkön szemben álltak a sötét királynővel, Takizisszel és gonosz szövetségeseivel. Az első korban ő és sárkány serege háborút indítottak, hogy uralkodjanak a világ fölött. Végül övék lett a diadal, de a világ népei, emberek, elfek és törpék együtt járultak a fény istenei elé, segítséget kérve. Miután megkapták a kért támogatást főként Paladintól, a harcos istentől, Kreen jó akaratú népei megmentették Kreen világát az elvetemült Takizis uralmától. Sajnos azonban ez a diadal gőgössé tette a népeket. Hamarosan még pártfogóiknál is erősebbnek képzelték magukat. Úgy vélték, saját akaratuk szerint irányíthatják az isteneket. Az istenek válasza gyors volt és pusztító erejű. A kataklizma megváltoztatta Kreen felszínét. Többé senki sem hallott az istenekről. Itt hagyták a népeket, hogy segítség nélkül küzdjenek a fennmaradásért. Útmutatás nélkül. Az istenhit megfakult, a fajok közötti egységen csorba esett. Az elfek, törpék és emberek közti megrendült bizalom harcokhoz vezetett. És kezdetét vette a kételyek kora. 300 esztendő kezdődött és száltova, és az istenek nem adtak jelet az égi csarnokokból. Gondolod, hogy visszatérnek? Mély sajnálatunkra egyikük már megtette. És a fény isteneinek óvó pajzsa nélkül Kreenre lesújt a végzett bárgya. Takizis, királynő, mindent lebíró diadal hírével tértem vissza. Lord Verminar,
Keleten elpusztítottam Sylvanestit. Már csak az északi földnek nem hajtottak fejet. De ráakadtál-e már a pálcára? Felderítő osztagokat küldtem előre. A pálca horogra fog akadni. Nem merd lebecsülni azt az erőt, amit képviselhet. Könnyen képes lehet rá, hogy újra felébreszte a fényisteneit. Éppen ezért soha nem juthat el zártárodba. Semmi sem állhat merész terveid útjába, királynőm. A legkiválóbb harcosomat küldöm a város védelmére. Még ha el is jutnának Zaktarodba, Onyx gondoskodik róla, hogy Mishakal korongjai a mieink maradjanak. Így az a jóslat soha nem válhat valóra. A cserben hadsz, Vermina! Soha többé nem lesz alkalmat jóvá tenni! Úgy vélem, hogy ezt a feladatot csak is rád bízhatom. Ejtsd fogságba őket, és óvd a korongokat, még az életed árán is. Úgy lesz, nagy uram. Danis! Te vagy az? Öreg barátom. Öreg? Na hát, 5 év alatt se tanultál jó modort. Elkapni engem, akár egy zsáknyi krumplit? Hát remélem, nem látták. Kova, egy csöppet se változtál. De igen. Minek az a szakál? Nem vagy elég rút? Olyan helyeken jártam, ahol az elfvér veszélyt jelenthet. A szakál elrejti örökségemet. Talán ez az egyetlen előnye, hogy az apám ember volt. Minek üldögélsz itt magadban? Már csak pár mérföld vigaszik. Nem vagyok olyan öreg, hogy pihennem kéne útközben, ha erre akarsz kiukadni. Csak be kell legfejeznem a farigcsálást. Értem. Nos, várnak minket a fogadóban. Nem kéne elkésni. Ohoho, már türelmetlenül várod, hogy találkozz velük, nem de? Vajon kihez igyekszel ilyen veszettül? Esetleg Kitiárához? Sejtettem, hogy őt választod már, mint Laurana gyönyörű, nem kérdéses, de kissé nehéz vele kijönni, lévén, hogy elf meg minden. Na és az apjának nagyon a bögyében vagy. Úgy van, nem indulhatnánk. De! Szóval, megtaláltad, ami után kutattál? Hogy az istenek visszatértek-e? Nem. Hallottam varázslatos gyógyulások hírét, de mindet bűbáj okozta. Nem akadtam gyógyító varázslatokra. A legenda igaz. Az istenek már 300 éve elhagyták Krint. Azt hiszem, hiába hittem úgy bennük. Sajnálom, Tanis. Tudom, milyen sokat jelentett ez neked. Hátas! Egy hobgobliné. Megállj! Senkinek sem engedélyezzük, hogy bejusson vigasz határai mögé halkonyat után. Ezennel letartóztatunk benneteket. Kinek a parancsára? Az enyémre! Az én nevem Varangyal törzsőrmester, azon erők vezére, akik éberen vigyáznak, hogy vigaszba soha ne szivárokassanak be gyanús alakok. Keressétek náluk a pálcát! Engem egy mosok goblin se fog átkutatni. Sok éven át távol voltunk Vigasztól. Nem akarjuk megszegni a törvényeket, ha békésen átengednél. Ha ellenállnak, öljétek meg őket. Azt javaslom, húzódjatok vissza. Rögvest. Csak egy teremtményt rühellek jobban még a hegyi törpénél is. Ez pedig a goblin! Mit kerestek Vigaszban, ti mocskok? Mocskok? Ne mondd, én legalább nem vagyok félvér. Tanis! Daslehov! Ha!
Legközelebb ne kezdjétek el nélkülem, kimaradok a buliból. Kinek hiányzik egy surranó? Az emberi oldalam a szelídebb. Nem kéne gyilkolnom. Maguknak keresték a bajt. Gyertek! Tudjátok, hogy eszik Karamon. Ha nem érünk oda hamarabb, egy morzsa sem marad nekünk. És én ilyen halok. Tessék, a goblin szagot sose lehet lemosni róla. Akkor dobd el! Képtelenség, kovái! Te nyavajás kis tolvaj! Harc közben ejtette, de én csak felvettem neked. Hálálkodnod kéne. Nézzétek, Sturm és Karamon már ideért! Das! Csak óvatosan, Karamon! Ennek a kis surranónak igen egyvesek az ujjai. Szép szakál. Jól fog kinézni, ha egyszer kinő. Írtó vicces. A bátyád is jön? Én már itt vagyok. Látom, a külsőm kissé riasztó, de parányi ára hatalomért, amire szert tettem. Higgyétek el! Ilyen, amióta kiállta a mágia tornyának próbáját. No és ki tiára? Jönni fog Tanis. A húgunk egy murit sem hagyna ki. Te vagy a fogó! Úgyse kapsz el! Te vagy! Ho-ho! Hé, miért vagy ilyen csöpp? Nos, így könnyebb elsurranni a goblinok elől, vagy a varázslók elől. A varázslók elől? Én még sose találkoztam varázslóval. Azt hiszem, ma eljött a napja. Köztünk akad egy. Sejtettem, hogy szomjasak lesztek. A kicsi tika vélem. Alaposan megnőttél. Én is kettő. Elég volt, Brinna, Erik. Ezek az urak hosszú utat tettek meg a hazájuktól, hadd pihenjenek. De hallani akarom a kalandjaikat. Nézd, szürke szakál épp mesélni készül. Nem kéne lemaradni róla. Csak akkor megyek, ha ő is. Hogy tudnék ellenállni egy ilyen helyes kisasszony hívásának? Vezessetek! Tika, van még otik fűszeres krumpliából? Már is hozom. A kalandvágyó társaság egyesülésére. Nos, Sturm! Nyomon követted az apádat? Csak ennyi maradt belőle. A vértje és a kard. Tehát akkor lovag lettél, jól mondom. Némi galibába keveredtem a goblinokkal idefelé. Akár csak mi. El akarták kobozni Raislin botját, hogy rendesen megvizsgálhassák. Akikkel mi találkoztunk, azok meg valami pálcát kerestek. Vajon miért lehet olyan fontos? Háborúról szól a pletyka. Különös teremtmények seregei vonulnak a vadonban. Talán minden összefügg mindennel. Hozhatok még valamit? No hát akkor. Egyszer volt, hol nem volt, a híres hős, Huma, a sárkánylovag. A szüleim szerint sosem élt. Hogy mi az? Mi csoda? Ki? Huma, a lovag. Huma?
Az a név ismerősen csendül. Jaj, hát elvesztettem a mesefonalát. Annak idején a híres ős Huma sárkánylovag. Úgy van, köszönöm, kicsi fiam. A régi kor hajnalán a híres hős sárkánylovag Huma Szolamnia lovagjait vezette, hogy legyőzze gonosz sárkányaival együtt Takiziszt, a sötétség úrnőjét. Köztika! Ó, Tanis, ezt neked hozták. És ki küldte? Kitiára. Azt írja, új ura iránti kötelességei lefoglalják. De szerencsét kíván nekünk. Szent esküvéssel fogadtuk, hogy mind eljövünk. De mégis távol maradt. Megtörte a kört, megszegte az esküjét. Rossz ómen, rossz ómen. Új ura, vajon munkát jelent mindez, vagy kijelgést? A fenséges sárkánydárdák révén Huma és lovagjai elpusztították a gonosz sárkányokat, és Huma kinyilvánította háláját Paladin felé. Szentségtörés! Eretnek! Megront mindenkit! Őrség ide! Hagyd őt békén! Nocsak. Ebből baj lehet. Hogy merészesz így beszélni velem? Én vagyok a főteokrata, vigaszban! Ez az ember nem lehet eretnek. A meséi igazak. Léteznek ősi istenek, és eljöttek közénk. Bűbájosok karmai közé került. Elképesztő, hogy mit el nem hisznek. Boszorkány! Neki is tömlöcben a helye! Hol késlekednek az őrök? Ezt pedig az onnyomban elkobzom! Nem! A főnök leánya azt mondta, nem lehet a tiéd. Ha akarom, elveszem! Gyorsan! Üssétek le, hogy eloldhassuk a lángokat! Gyógyító varázs! Nézzétek azt a pálcát! A goblinok felégetik vigaszt, ha itt akadnak rá a pálcára. Jobb, ha elmentek. Csak segíteni próbáltam. A goblinoknak mond. Rám, megint megcsináltad, nem de bár? Mennünk kell. Elfutunk egy perpatvar elől. Az a pálca jelent valamit. Nem kerülhet a goblinok markába. Akkor itt maradok, és küzdelemre késztetem a goblinokat. Sturm! A hölgyet kell védeni. Ki kell juttatnunk innen. A hölgyet? Természetesen. Hölgyem, szolgálatára. Nem kérünk segítséget. Nézd! Te idegen vagy itt. Mi ismerjük a járást. Biztonságban leszel mellettünk. Rendben van. Vezessetek! Részt! Kapaszkodj belém! Részt! Ott vannak! Gyerünk! Na lám, csak mire bukkantunk! Ide a pálcával! Sirák! Levágni mind! Ja.
Megyek erősítésért! Sietsz valahová? Galit Karan Tobaniska! Tűnjünk el, mielőtt még többen jönnek! Csodás! A goblinok és a folyó közé rekedtünk. Na most mihez kezdünk? Kova, megmondom kerekperec. Szerzünk egy csónakot. Nem szállok be semmilyen csónakba! A baleset óta eltelt 10 év. Hidd el, Karamon nem fog mocorogni. Teljesen kizárt. Esküdtettem rá. Tanis, kutatóztam. Mindenki be a csónakba! Kova! Szállj be! Inkább bátran szembeszállok a goblinokkal! Várjatok! Varangy! Ijaszok! Lángot! Ijaszok! Lőjetek! Lőjetek! Oltsátok a tüzet! Könnyen eltalálhatnak! Hé! Ülj vissza! Raistlin, mi van a tarsolyodban? Több, mint amit képzelnél. At Tassarak Sinuralan Krinavi. Szép volt, bátyám. Utánuk egér utat nyernek! Csináld meg újra, most terítsd le az otrombát! Nem tudom, pihenni. Nem azt regélted, hogy hatalmas varázserőre tettél szert? Bármilyen hatalmas legyen egy mágus, csak korlátozott számú átkot tud egy napon kibocsátani. Ezt én is hallottam, de még sosem láttam mágust így kimerülni silány átkok szórása után. A mágia tornyának próbája kis hián megölte, ezért... Aha, érdekfeszítő. És miért habogsz olyan fura nyelven varázslás közben? Én úgy gyógyítottam az égési sebeket, hogy meg sem mukkantam. Nos, talán a pálca segített kicsit. Tanis, az istenek csillag képei. Takizis, a sötétség úrnője és Paladin, a legendás harcos. Eltűntek. Csak egy marék csillag részt. Vajon mit jelenthet mindez? Káoszt, háborút, halált. Ezt látom. A csónak elrejtve. Köszönjük, hogy harcoltak értünk. Habár idegenek vagyunk. Tanis vagyok. A két testvér Karamon és Raistlin. A lovag, fényes kardú Sztörm. Tűzkovács Kova a szállásmesterünk. És Taslehov fúrulába mi kis fürge eszű. Lakatosunk. És ti kik vagytok?
Aranyhold és zúgószél. Többé nem idegenek. Kicsit jobban vagy. Talán a pálcámmal segíthetek. Nem. A testemet a mágiának áldozta. Semmit sem tehetsz érte. A pálcát gyógyító erővel bírt a fogadóban. Hogyan? Én... nem tudom. Nincs nálam hosszú ideje. Hol szerezted? Zúgószél egy elhagyott ősi városban kóborolva bukkant rá. Ő... mi úgy véltük, a fény isteneinek ajándéka. De a falunk lakói eretneknek neveztek és halálra ítéltek. De mikor meg akartak kövezni, a pálca valahogy biztonságba repített bennünket. Csak az igaz istenek bírnak valódi gyógyító erővel. Talán mégis visszatérhettek. Nyugatra jöttünk, hogy megfejtsük a pálca titkait. A menedéki főfürkészek talán meg tudják mondani, hogy honnan való. Elég! Nem kértünk segítséget. Ha jön a reggel, itt elválnak útjaink. Ez a varázserő nem juthat a goblinok kezére. Ha többen vagyunk, jobban megvédhetjük. Látom ám a nagy hegyes füleidet. Sose bíznék meg egy félvérben. Ha még egyszer így beszélsz vele, itt helyben kaszabollak le. A küzdelemre vágysz! Nincs akadálya! Zúgószél! Guelando! Sajnálom. Sok társához hasonlóan, zúgószél sem tud bízni senkiben, aki nem ember. És te mit szólsz hozzá? Hajdanán én is ugyanígy vélekedtem, de annak vége. Megtisztelő lenne, ha veletek utazhatnánk. Tász, van térkép? Nem loptam semmit! Mármint, megnézem. Hé, a gyűrűt Laurana adta nekem. Ezt? Ó, csak a fogadóban ejthetted el. Szerencsét, hogy én vettem fel. Tehát véleményed szerint a pálca elvisz a fény isteneihez. Ez azt jelenti, hogy a beléjük vetett hited ne talán visszatér? Azt jelenti, hogy bármi megtörténhet. Nagyúr! A kék kristálypálca? Ráakadtatok? Nem, nagyúr! Nyomon követtük az egyik pusztai törzsig. A falut végül átkutattuk, de mégsem volt ott. Takizis nem lesz túl elégedett. Ne, várj, nagyúr! Látták a pálcát! Egy helyen a neve Vigasz! Ha az ellenségnél van a pálca, akkor a korongokról is tudniuk kell. Szólj Onyxnak, és küldj egy elit egységet Vigasztól északra. Akár így, akár úgy, úgyis az enyém lesz az a pálca. Lehetséges, hogy goblinok élnek erre? Jó lenne. Élőkkel bármikor szembeszállok. Holtakkal nem. Milyen holtak? Elég, ha azt tudod, surranó, hogy aki belépett a komor erdőbe, még soha nem tért vissza. Olyan kalandnak tűnik, ami kedvemre való. Bla, bla, bla. Ez is nagy kaland. Megpihenhetünk, ha jól esne. Hogy én pihenjek? Jól vagyok! Ami azt illeti, itt megállhatunk egy időre. Mielőtt átkelnénk. Megjegyzem, én bírnék menni. Tudom. Tász, felderítenéd? Na végre! Izgalmas tennivaló. De vigyázz! Ne térj le az útról. És senki más tulajdonát ne vedd magadhoz. Ha csak nem pékek, vagy halárusok, vagy... Karamon, szabad? Ne aggódj, Tanis, mindjárt jövök. A kedvesed, mint szép hajó, mi horgonyt vetve áll. Vitorlákon kötelet húz és igazán. Bolond surranó! Hozzak neked valamit, Reist. Készülök a varázslatokra. Csak annyit kérek, hogy hagyj magamra. Ó, nos, ott leszek, ha szükséged lenne rám. Nem, ez nem szabad. Baj van? Ő csupán pásztor. Én meg a főnök lánya vagyok. Mindegy, mit érzek iránta. Nem lehetünk együtt. Nem könnyű dolog, ha a származásod miatt utasítanak el. Talán benned és zúgószélben mégis akad valami közös vonás. Papok! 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 Azokkal még elbánunk. Nem tetszik ez nekem. Csak szép, nyugodtan. Sturm,
te leszel majd a szószó. Tiszteletben tartanak egy lovagot. Üdv néktek! Üdv, Szolamnia lovagja. Mondd csak, épp Vigasz felől érkezel? Arra utaztunk, úgy van. Egy gyógyításra képes kristálypálcát keresünk. Legutóbb Vigaszban látták. Hallottál róla? Testvéreink egyike beteg. Meghal, ha nem éri az áldás. Sajnálom, de nem segíthetek. Nálam van a kék kristálypálca. Segíthetek. Hálával tartozunk érte. De jó ég, rémes teremtmény. Ledöbb belé, kővé válik, és elvész a karga. Rajta! Gahir Tangus Miopar! Sturm! Az apám kardja. Nefi, elhozom. Ne mozogj! Sok vért vesztettél. Haldoklik. Az életemmel tartozom neked. Ezt látta valaki? Tanis! Vigyázz! Újabb hüllőszerű lény! Gyorsan! Be az erdőbe! De az a komor erdő! A holtak tanyája! Nincs más választásunk! Ha csak nem ugrasz le a szirtről, vagy nem kezdesz új csatába! Leráztuk őket! Jól vagyok. Mit érzékelsz? Hatalmas és nagy erejű mágia lakozik ebben az erdőben. Gonosz? Csak gonosz szándékúak számára. Akkor te vagy az egyetlen, akitől félnünk kell az erdőben, mágus. Cs, hallgass! Üvelj be a kardokat! Higgyétek el, nem vennétek hasznát! Higgyem el, azt inkább ne! Ha a mágia titkairól van szó, mindig tudja, mit csinál. Remélem. Azt bilak parabilikár! Zuchtenges miopár! Te, ki régóta halott vagy, az én hangomon szólj az élőkhöz! Kihatolt be a komor erdőbe. Ahó, Taslehoffú rólább vagyok, ők a barátaim. Hogyha gonosz szándékkal léptetek be az erdőbe,
Többé nem láthatjátok meg a hold fölkeltét. Ó, nem, dehogy félreérted. Küldetésen vagyunk. A lényege a kék kristálypálca, és... Kék kristály. Igen, egy pillanat. Hagyj békén! Ah, a kezem jéggé termed! Kövessetek! Részt! Gyerünk utána! Várj! Résztén homályos dologba csöppent a hatalom hajszolása közben. Mi van, ha kelepcébe csal minket? Nincs más választásunk. Nem esett bajod? Nem, jól vagyok. Tegyétek félre a félelmet. Itt biztonságban lehettek, ha létezik még ilyesmi Krinn világában. A sárkányfattyak soha nem találnak el ide. Sárkányfattyak. Tehát így nevezik őket. Étel! Ital! Hála az isteneknek! Kérlek, jöjj ide, kék kristálypálca őrzője! Nem mesélnél a pálcáról? Jóra kell használni. A csatában ütött sebek és betegségek gyógyítására. De vészterhes időkben fegyverként is szolgálhat. A gonosz ellen, aki keresi, hogy végleg eltüntesse a világról. A fény isteneitől származik? A visszatértüket jelzi? Erről mit sem tudok. Ha választó hajtasz a kérdésedre, át kell kelned a keleti lánchegységen, egy ősi városba, Zaktarodba. Mit találunk ott? Gonoszt bőven. De ha kiderül, hogy érdemesek vagytok rá, megszerezhetitek Mishakal korongjait. Mishakal korongjait? A kataklizma során elveszett szent szövegek, az istenekről szóló igazság. Ha ez az igazság rejtve marad, a világra végleg rávetül a gonosz árnyéka. Számtalan ártatlan lény fog szenvedni és elpusztulni miatta. Megszerezzük a korongokat. Tanis, hálás vagyok mindazért, amit értünk tettetek. De nem várom el, hogy csatlakozz. Nem kell a félvér segítsége. Mi magunk járunk a végére. Igen. Akkor magatok haltok meg. Beszélhetnénk? A gonosz terjeszkedik. Aggódom Kitiára miatt. Arra gondoltam, megkeresem, de talán ez a küldetés fontosabb. Ha tudsz valamit, most avasd be! Álmomban egy sereget láttam. Övék lett Menedék, Vigasz, még az elfek földjei is. Mishakal korongjai révén esetleg még legyőzhetjük ezt az erőt. Tehát menjünk Zaktarodba? Talán minket választottak ki erre? A látomásom ezt sugallja. Miért? A saját létemmel sem boldogulok. Nem vagyok hős. Talán azzá lehetsz. Vagy a világnak vége. Olyan közel visznek Zaktarodhoz, amennyire mernek. Ó, lovak! Már csak ez hiányzott! Hörzi! Hörzi! Ne feledd, aranyhold! Bánja pálcával bölcsem, sose ingadozz, és diadalra jutsz! Még nem repülésre termettek! Hapszé! Hapszé! Nem mernek tovább menni. Így saját erőnkből kell átkelnünk a hegyeken. Hol vagyunk? Az Abanasziniai fensíkon. A falunk keletre fekszik. Jaj, ne!
Tanis, oda néz. Ki ez a Verminár? Nyilván ő a felelős ezért a sok szörnyűségért. Szavamra mondom, egyszer megfizet mindenért. Sárkányfattyak nyomai távolodóban Xaktarot felé. Így nem tehetünk semmit. Bosszút állunk, ha a városban megleljük a korongokat. Erre vezetnek. Milyen gyönyörű. Egy templom. A fénynek szentelve. Á, hegyi törpék! A legostobább, a legelvetemültebb lények, akiket valaha láttam. Nézd, sárkányfattyak! Bújjatok el! Ez a város jókora. Lehet, hogy hemzsegnek a dögök. Megkereshetjük a korongokat úgy, hogy észrevétlenek maradunk. Kell egy helyi szövetséges, aki elkerülheti az őrjáratokat, és a korongokhoz visz. És mit javasolsz? Hol keressünk efféle szövetségest, mágus? Nem fogjuk megkeresni. Azzá tesszük. Üdv! Előzni nekem az ebéd! Zuchtangus mioparast akulár kalipád. Jól van, most már előbújhattok. Mit tettél vele? Egy baráti varázs. Nem vitted túlzásba egy kicsit? Ő az új szövetségesünk. Babu, jó napot! Minden kincse itt. A sárkányfattyak tudnak az átjáróról? Nem tudni, titok. Tessék, zárva. Bocsánat. Őt nem ébreszteni fel. Istenemre. Egy sárkány. Gyertek. Egy sötét borítójú könyvet keresünk. Ezüst rúnákkal a borítóján. Már is előkeríteni. Szóval ezért akartál eljönni. Egy varázskönyvért. Segíthet a sötét sereg elleni harcban. Hiába ámítasz, csak a magad hatalma a tét. Ne akarj bölcsnek látszani. Tudjuk, hogy egy indok hajt az istenek után, mégpedig az, hogy véget vesz a harcnak az emberi és elfrézhet között, mielőtt még darabokra szaggat. Ne oktasson ki egy olyan ember, aki veszélybe sodorná a barátai életét. A testvéréjét is, csak hogy célhoz érjen. Azt hiszem, megvan. Misakál korongjai. Elpusztítottad az otthonom! Még egy lépést tesztek, a mágusotoknak vég. Add ide nekem a kék kristálypálcát, ó Kuesé asszonya! Hajts fejet, vagy sorban megölöm a barátaidat. Egymás után, még végül csak te maradsz egymagad. Irgalomért esedezve. Tudom, mit kell tennem. Ha hiszel az istenekben, bíz bennük és bennem. Zúgó szél nem léphet közbe. Aranyhold! Tudja, mit csinál! Helyes, tudod, mennyit érsz. És most fektesd le ide elém azt a pálcát. Ahogy kívánod.
szét a korongokat! Aranyhold! Ne! Ez a te lelkeden szárad! Én megóvtam volna! El kell tűnnünk innen! Vissza a titkos átjáróba! Zúgószél! Meghalsz, ha itt maradsz! Danis, gyerünk! Menj, mindjárt követlek! Tanis visszament zúgószélért! Az istenekre. Akkor végük. Mi történt? A síksági megmentett. A lemezek? Íme, de van némi gond, nem tudjuk megfejteni. Mert ismeretlen nyelven íródott. Tehát ennyi? Aranyoholt hiába halt meg? Tudjátok, kezd elegem lenni a férgekből. Hagyjuk el a várost, mielőtt észrevesznek. Veled menni, de hiányozni a törzs. Bapu, hű és bátor barát voltál, de most sötét és veszélyes ösvényt kell bejárnom. Nem kérhetem, hogy velem tart. De lenni bús baputlanul. Örülök, ha visszatérsz a népedhez. Biztosan? Biztos. Akkor én menni, előbb ajándékoz. Visztandantulosz varázsigény. Tetszik. Igen, kicsi lény, tetszik. Köszönöm. Ég veled, Bapu. Ne hibáztasd magad, Tanis. Hagytam, hogy feláldozza magát a semmiért. Hite szerint cselekedett. Akkor tudjuk, ki a bűnös. Miféle istenek vagytok, ha emberi áldozatot követeltek? Hinni akartam bennetek. Nincs rátok szükségünk. Nem kelletek! Aranyhold! Tanis, én megmondtam. A hit a megoldás. Aranyhold! Túlélted. Kár volt kételkedni. Ha te túlélted, mi lett a sárkánnyal? A sárkány? Megdöglött. Én csak a misakába vetett hitem miatt születtem újjá. Papjává szentelt a gyógyítás képességével. Misakál, gyógyítsd meg azt, aki oly hűen szolgált. Sebet gyógyít, a pálcája nélkül. Ilyesmi nem történt, mióta az istenek 300 esztendeje eltávoztak. Az istenek nem hagytak magunkra. Mi fordítottunk hátat neki. Nézzenek oda, hablagy, habogás és hadova nélkül is simán tud varázsolni. Ez miért nem megy neked, minden tudó máguskán? Egy isten közvetítője, te ütődött. Én egyenesen az univerzum szövetéből nyerem az energiát. A kettőnek semmi köze egymáshoz. Hölgyem, misakál korongjai. Rész nem érti őket. És te? Nem. De Misakál azt csugalja, hogy van, aki meg tudja fejteni. Aki erővel és bölcsességgel egyesítheti a világot a gonosz ellen. A seregek. Háború kezdődik. Gyorsan visszatérünk Vigaszba. Ott lesz a nagy vezér, akit keresünk.
Itt a bizonyíték, amit úgy kutattál. Csak egy igazi csoda hozhatta vissza aranyholdat. Azt hittem, másképp érzem magam, de nincs változás. Lám, lehet, hogy a gond sosem odafönn rejtőzött. Lehet, hogy végig idebent kellett volna keresni. Előfordulhat. Van, aki elveszti az eszét, amikor megöregszik. Nem az én fejemben, a tiédben. Én csak azt mondom, hogy amit egész idő alatt kerestél, az az önmagadba vetett hit. Vigasz! Zűrzavar, háború, halál. Mi szívesen látlak benneteket. Egy mozdulat és nyomban elnyisszantom a surranó torkát, a fegyvereket és az összes holmét. A korongokat nem adhatjuk. Ha rájönnek, mik lehetnek? Nem kell aggódni. Átkot bocsátok a holmiainkra. Aki csak hozzájuk ér, mint halálfia. Szörnyű véget ér Caterpillius férge által. Ezt még soha nem hallottam. A ketrecbe velük! Hová visztek minket? Verminar Pax Starkisi bányáiba kerültök. Az én nagy uram igen elégedett lesz, ha ilyen méltóságú rabszolgákra tehet szert. Caramon! Tantalas, alig ismertelek fel szakállasan. A külsőd emberi. Tantalas. Az elf nevem, ő meg Gintalas. A rokonom. Téros! Segített az elfeknek megszökni Verminar elől. Most az életével fizet a hűségéért. Gyógyító vagyok. Nem kell meghalnia. Félre! Hadd halljunk meg békében, barbár hókusz-pókuszok nélkül. Giltanas, valóban felszentelt pap. Az lehetetlen. Mishakal, bocsásd emel lényre áldásodat. Ha a sorsa még nem teljesedett be, gyógyítsd meg, hogy élhessen és tovább szolgálhassa az igaz ügyet. Nos, elindultunk. Giltanas, mi történt itt? Sárkányok. Vörös dögök, mi feketével küzdöttünk Zaktarotban. Sárkányt mondtál? Hé, itt a bolond mesélő a fogadóból. Igen, úgy hívnak, hogy Flávor... Finzbán, ez az. Ez nem lehet egy név. Igazán. Nagy kár, mivel én már eléggé megkedveltem. Tudsz bármit a sárkányokról? Sárkány? Hol? Ó, oh, hogyne, sárkányok. Annak idején számtalan sárkány élt a világon. Éjjel-nappal óvakodni kellett tőlük, és ők uralták a földeket. Mi lett velük? A fény istenei ajándékkal kedveskedtek a világ jó akaratú népeinek, a sárkánydárdákkal. Azok ereje elpusztította a sárkányokat. De azóta sok idő telt el, és a sárkánydárdák mind odavesztek. Most pedig újra visszatértek a sárkányok. Láttam, ahogy gyógyítottál. Segítenél a lányomon? Brina. Mishakal, gyógyíts meg ezt a gyermeket, ha a sorsa engedi. Köszönöm, semmivé foszlott a fájdalom, jól vagyok. A sebei túlsúlyosak. Nem segíthettél. Még Mishakal sem elég hatalmas. Nem. Belőlem hiányzik az erő. Hajdanán léteztek olyan hatalmú papok, akik az istenek erejét a holtakba tudták sugározni. Már csak Mishakal korongjai hozhatják vissza azt az időt. Thank you.
végre! Portius íjászai! Most egérutat nyerhetünk! De hát hogy? Elvitték a kulcsokat! Hol késik az égiek kegyelme? De hagyd! Majd én! Lakat! Mágia? Miért vártál eddig? Senki se kért rá. Megszöknek a fogjaink! Történjen valami! Már is intézem. No, lássuk csak, hogy is hívják. Ó, igen! Tűzgolyó! Szerezzük vissza a korongokat! Tasz! A tolvaj kulcsoddal engedd ki a többi rabot! Mindenki más, fegyverkezzen fel! Gyorsan! Portius, köszönjük, hogy... Ide csak elfek léphetnek be, Tantalas. Azt javaslom, mielőbb tisztuljatok a környékről. A segítségedre szorulnak. Épp elég, hogy kiszabadítottuk őket. A saját bajunkkal törődünk. Tanis! Vigyél mindenkit Klinestibe, és nyújts nekik menedéket. Semmilyen félét nem csinálunk. Az istenek az emberek miatt távoztak el a világból. Tévedsz! Az istenek itt vannak, az egyik papjuk vagyok! Láttam, hogy meggyógyított egy haldoklót. A napszónok talán maga is szeretné szemügyre venni. Tantalas? Láttam feléledni halottaiból az istenek ereje révén. Talán Giltanasra kell hallgatnom. A napszónok majd kivizsgálja ezt az esetet. Addig is szívesen látunk, vendégként. Nem fogolyként láttok szívesen? Sokat ismersz az elfek közül. Így születtem Quilestiben. Nem kedvelnek a szülőföldeden? Hajdanán egy ember megerőszakolta az anyámat. Ő belehalt a szülésbe. Az emberi apa miatt csak fél elf vagyok. Az elfek sose fogadtak be, így elmentem. Tudom, milyen számkivetetnek lenni. De akármi történik, muszáj hinned magadban. Na persze, engem meg akartak kövezni a hitemért. Pihenjetek, míg jelentek a szónoknak. Vétel! Na végre! Tantalas! Lauranál valaki megláthat. Alig hiszem el, hogy itt vagy. Én nyilván hallottad, hogy az elfek elköltöznek. Valóban? Miért? Laurana! Sok a tennivaló. Majd folytatjuk. Köszöntelek, Tantalas, menyemnek gyermeke. Úgy szintén szónok, a nevem Tanis lett. Egy emberi név révén tagadnád meg elf örökségedet. Anyád csalódott lenne. Te vagy az, aki a legjobban aggaszt, síksági asszony. Azt állítod, hogy meggyógyítottad őt, vasverő Téroszt? A fiad Giltanas látod gyógyítani. Magán kívül volt, némi boszorkányságnak volt tanúja. Igaz gyógyító, a fény isteneinek küldötte. Miért hinnék neked? Nézd bele hát! Szentségtörő! Legyen ennek vége! Ki vagy te? Hogy is hívnak? Fitzban, de miként mondtam, ez nem igazi név. Napszónoka, hívd vissza őreidet!
Ha a fény istenei valóban visszatértek közénk, akkor talán néhányan mégis életben maradhatunk. Mit akarsz ezzel mondani? Nézd meg önmagad! Ott van Vigasz! Mik azok ott? Sárkányok és sárkányfattyak serege hajtja a világot Takizis uralma alá. E percben, ott, Pax Tarkasban, Verminár, a sárkány nagyúr összegyűjti erejét, hogy leigázza földünket. Verminár! Ő írtotta ki a népem. Kijelentette, hogy az elfeknek sem fog kegyelmezni. De ezt a helyet nagyon könnyű megvédeni. A sárkánydárdák nélkül nincs mit tenni sárkányhadak ellen. Kénytelenek vagyunk elhagyni hát a hazánk határait. És még így is, a sárkányhorda sebesebben mozog, mint mi, asszonnyal, gyermekkel, bármikor elbukhatunk. Nos, elkéstünk. Takizis már is győzött. Nem. Van még lehetőség. Ha te is bajtársait feltartjátok Verminár seregét, elérjük a tengert, mielőtt utolérnének. De mit tehetünk egy sereg ellen? Osonjatok be Pax Tarkas bányáiba, szítsatok zendülést a rabszolgák között, az megosztja Verminár figyelmét. Miért nem küldtél elfeket a csatába? A rabszolgák emberek. Egy elfre nem hallgatnának, de rád talán hallgatnak. Egyébként itt az alkalom, hogy még több emberi fajtársadat menthesd meg. De Pax Tarkas egy megerősített citadella. Soha sem jutunk be a kapuin. Giltanas ismer egy titkos utat az erődbe. Majd ő oda vezet. Nem tudom. Épp olyan vezért keresünk, aki egyesíti erőinket Takizis ellen. Kérlek, Tanta, Tanis, a népem sorsa forog kockán. Segíts, hogy megóvjam. Tudom, milyen nehéz a döntés, de gyorsan kell határoznod. Fenséges Paladin, ha figyelsz, mutass utat nekem. Olyan hős akarok lenni, mint kívánnád. De félek, amiképp a világ Takizis árnyéka alá kerül, a szívem is kételyekkel teli. Tudom, mit kéne tennem. Csak azt nem tudom, hogy elég erőse a hitem. Tantalas, kérlek, ne dobd oda az életed. Gyere, jöjj velünk, biztonságban. Eféle időkben a hitedért néha el kell dobnod az életed. Gyere velem, és végre egybe kelhetünk. Biztos vagyok benne, hogy apám áldása... Apád egyszer azt mondta, egy dologban fél vagyok, a többiben pedig semmi. Soha nem adna téged hozzám. Dehogy nem adna. Giltanas a legjobb barátom volt. De még ő is ellenem fordult, mikor hírét vette. Az elfek nem zárnak a szívükbe. Majd megtanulják, ahogy én is megtanultam. Még mindig olyan naív vagy. De Tantalas, én... Ne nevezz így! És ne próbálj meggyőzni arról, ami sose válhat valóra. Vége. Egy emberi nőt szeretek, Kitiárát. Ő elfogadta, hogy az vagyok, aki. Most kaptuk a hírt, hogy Onyx odaveszett Zaktarotban. És a korongok? Elvitték. Akkor véget kell vetnünk ennek, mielőtt a fényistenei beavatkoznak. Napszáltára azt akarom, hogy az elfek védelme összeomoljon. Onyx, uram! Az elfek rokonaim, bármennyire is próbálják tagadni. Egyedül megyek Pax Tarkasba. A korongokkal együtt menjetek tovább. A rabok épp olyan veszélyben vannak, mint az elfek. Kötelességem, hogy kiszabadítsam őket. Talán a rabok közt lehet az, aki után kutatok. A te célod az enyém is. Oda megyek, ahová te mész. Hé, teljesen kizárt, hogy elfekkel kelljen lúfrálnom! Törődj bele, bár tudom, hogy ez nincs ínyedre. De mégis együtt kell tovább haladni. Engem se hagyjatok itt! Nem, te az elfekkel mész. Elmegyek, ha úgy döntök. És én úgy döntök, hogy veled tartok, Tanis a félig elf. Egy óra múlva indulunk. Ez pompás kis móka lesz. Még sosem harcoltam egy egész sereggel.
A Slámori. A rejtek út. Jó, mindenki érti a tervet? Az összes asszonyt és gyereket visszaküldjük ezen az úton. A férfiakkal meg lefoglaljuk a sárkányfattyagot. Ez alatt az elfek elmenekülhetnek. Abus nevére, mi a csodát keresel itt? Azt mondtad, azért teszed kockára az életedet, amiben hiszel. Akárcsak én. Eredj vissza az elfekhez. Nem küldheted vissza egyedül. Ha fogjul ejtik, a sárkányfattyag talán gyanút fognak. Rendben, de ne légy útban. Eléggé sötét van itt. Azt könnyen megoldhatjuk. Az alagútba. Nem tréfa? Menj be az alagútba! Vigyázz, mert megmondom apádnak. Jegyezzétek meg, merre jöttetek. Csak így mehettek ki. Oh. A kapu nyitva. Miért nem szöknek el? Kiviszünk mindenkit! Gyorsan, mielőtt a sárkányfattyag... Te vagy az a banya, aki miatt megtámadták Vigaszt! Te vagy az oka, hogy ide kerültünk! Te tehetsz róla! A feleségem is miattad pusztult el! Verminár vette el tőled a feleségedet, amiképp az én családomat is. Nem boszorkány vagyok, hanem Misakál papnője. Miért kéne hinnünk neked? Ez az ember haldoklik. Ha valóban papnő lennél, megmenthetnéd. Misakál, ha ezt a sorsot szánod neki, űzd ki a betegséget a testéből. Köszönöm. Elisztán vagyok. Ennek a népnek a vezére. Mindenkit kiviszünk innen. Nem. Verminár egy sárkány őrizete alá helyezte gyermekeinket. Ha szökni próbálunk, megöli mind. Ezért nem próbáltak menekülni, habár a tömlöcön nincs zár. Akkor előbb a gyerekeket kell megmentenünk. Nem! Mire mennénk egy sárkány ellen? Láttátok, mit tettek Vigasszal? Nem kell félned, Tika. Már korábban is szálltunk szembe sárkánnyal. Meg tudjuk oldani. A sárkány barlangjába vezető utat sárkányfattyak vigyázzák. Ha meg kell küzdenünk velük, a sárkány meghallja és lemészárolja a gyermekeket, mielőtt még odaérnék. Valahogy harc nélkül kellene a sárkányfattyak mögé kerülni. Van egy ötletem, de nem fogtok örülni neki. Azért egy dolgot szögezzünk le. Ez meg sem történt. Ma reggel korán jöttetek. Oktatni kell a gyerekeket. Szívesen nyújtanék neked némi oktatást. Csiga! De Verminár kettőzött éberséget adott parancsba. Most, hogy a hadsereg kivonult, talán majd máskor. Még életemben nem láttam ennyire osmány népert. Ki van itt? A gyerekeket visztük az oktatásra. A kicsiknek nyugalmas éjszakájuk volt, de a kiseriket szemmel kell tartani. A láthatja rém mutatkoznak rajta. Ez a sárkány félig vak és ostoba. Könnyebb lesz, mint hittük volna. Vigyázunk rájuk! Gyertek, gyerekek! Menjünk! Merre indultok? Az udvar arra felé! Ma újfajta kiképzést kapnak Verminár parancsára. A tetőre visszük őket, hogy lássák a hegyeket. Csak vigyázzatok le, hogy leessenek! A gyermekeim szárnyai nem fejlődtek ki. Azt hiszi, hogy a saját ivadékai. Vigyázunk rájuk! Van, aki hajlandó harcolni? Nem kevesen,
de azt akarják, hogy az asszonyok gyerekek biztonságban legyenek, mielőtt megkezdik a küzdelmet. Akkor minél gyorsabban menjünk vissza a titkos alagútba. Sárkányfattyak. Ide találtak. De ez az egyetlen kijárat. Leszámítva a főkaput. Úgy érted? Azt, ahol az egész sárkányfattyú sereg gyülekezik? A háború teljesen lefoglalja őket. Ott ki tudnánk surranni. Túlzottan veszélyes. Kelepcébe csalhatnak. Kánisz, most mihez kezdjük? Én nem is tudom. Na, álljunk csak meg egy pillanatra. Most nem adhatod fel! De kizárt, hogy bárki is élve kijusson innen. Amikor az istenek visszatértek, magunkra hagytak a szükség óráját. Nem az egymásba és a fény isteneibe vetett hitetek volt az, ami idáig juttatott? A hit, ami legfőbb fegyverünk Takhisis ellen. Őrizzétek, és mind fénysugárrá változtok, amely a szolgaságból kivezető utat jelzi. Nem tudom, sikerül-e. Csak a kételjeid tehetnek róla, ha kudarcot vallasz. Ezek az emberek csak benned reménykedhetnek, ahogy az elfek is. Kapaszkodj bele a hitbe, még a halálod pillanatában is, és a fény istenei segíteni fognak. De ha ingadozol, a sötétség királynője diadalt arat. Itt az alkalom, de gyorsnak kell lennünk. Kapukat bezárni! A foglyok megszöknek! Verminár! Esélyt kínáltam arra, hogy a győzteseknek dolgozzatok az úrnőm szolgálatában, de megtagadtátok, és most megfizettek érte az életetekkel! Engedd el a kicsiket! Elpusztítok minden férfit, minden nőt és minden gyereket! Meg mindet! Meg lehet menteni bárkit. Most mit nem, tegyünk? Nem, már mind meghalt. Nem állhatunk itt tétlenül. De hogy küzdjünk meg egy sárkánnyal? Egy másik sárkány segítségével. Verminár a fiókáidat öli! Meg kell fékezned őt! Egyik sem maradjon élve! Hová mész? Maradj itt! Lyukat roppantok a kapun! Hogy is nevezik azt a varázslatot? Tés van benne, és hogy is... Tűzgolyó? Tűzgolyó? Úgy van! Mindenki le a földre! Tűzgolyó! Fitzman! Ha-ha! Levél!
A kapu! Aranyhold, zúgószél, kova! Vigyétek ki őket! Lauránával és Tikával együtt! A többiek feltartják Verminárt! De Tanis! Menj! Meg kell védened a korongokat! Sok szerencsét, barátom! Az istenek legyenek veletek! Kövessetek! Vigyáznod kell, Takizis felkent papja. Ahogy Aranyhold Misakálhoz imádkozik gyógyító erőért, ő Takizishez könyöröghet pusztító erőért. Tegyétek le a fegyvert, és megkérem a sötétség úrnőjét, hogy kímélje meg az életet. Takizis, pusztíts! Halál! Sem menekülhettek! A fény istenei eljöttek, hogy elpusztítsanak téged és az úrnőt, Verminár! Nézd hát körül, fél elf! Milyen bizonyítékot látsz arra, hogy a fény istenei visszatértek erre a világra? Az isteneid senkit sem tudnak megmenteni! A hitet hiába való, és most ártatlan gyermekek fizetnek érte! Ne! Ne! Éjfél! Már nem tarthatom vissza soká őket. Talán igaz a hír. Túl vén vagy már ehhez. Én nem vagyok még vén. Miért zárod le mindet? Úgy se győzhettek a fényistenei. A jóslat nem vált valóra, semmi sem állhat az úrnő útjába. Ő uralja majd a világot, és mindenki fejet hajt majd előtte. Nem, pedig most már tudod, hogy igaz. Érzem, hogy kételkedsz az istenekben. Paladin, merre vagy? Takizis a valóság. Magad is tapasztalhattad hatalmát. Kötelezd el magad mellette, és megóvom az életed. Nem. Soha! Akkor eljött a végzeted. Engem megölhetsz, Verminár, de az sem változtat semmin. A fény istenei visszatértek. A népek a lobogóik alatt egyesülnek, hogy legyőzzék Takiziszt! Paladin! A jóslat nem vált valóra! Mi az, mi visszahozott? A rendíthetetlen hit. Azt hitted, a diadalod elkerülhetetlen, de rosszul hitted. A világ fegyvert ragadva kér ellened. Hogy jelen pillanatban akadályozott kisé a tervei végrehajtását, Paladin. De a világ nem kerülheti el a sorsát. Ezt megígérhetem neked!
Takizis, miért hagytál engem magamra? Csak egy fényvillanás volt, és megszabadultam Verminár igéje alól. Megszakadt a kapcsolat az úrnővel. Tőle származott a hatalma. Hé! Hey, nem esett bajod oda le? Verminár! Csatnyi fiókáim élni fognak! Nem. Fitzban. Végeztek a sárkányokkal. Fitzban megmentett, de az akna beomlott, mielőtt kiért. Nem segíthettem. Tanis, mi bajom van? Még sosem éreztem ilyet. Nincs semmi baj az érzéssel. Hiányozni fog. Mindannyiunknak. Ezek Mishakal korongjai. Érted őket? Igen. Miért? Emégyen paladin áldásával e kettő ki most itt áll előttünk egyélen. Zúgó szelet és engem népünk hagyományai választottak el. De ha már túléltük a gonosz támadását, le kell győznünk a múlt sötét árnyékait. Közösen új törzset alkotunk. A fény isteneinek nevében. Hála az isteneknek! Fel a fejjel! Verminár serege elpusztult, az elfek pedig megmenekültek. Nagyszerű diadal! Egy csatát ugyan nyertünk, de a háború még dúl. Ha parányi esélyt is akarunk a győzelemre, meg kell szereznünk a sárkánydárdákat, hogyha még léteznek. Azt hittem, hogy kislány még. De jól viselte magát a csatatéren. Sokkal bátrabb, mint gondoltam. Talán hibáztam. Már késő. Úgy tűnik, valaki más társaságát élvezi. Talán így a legjobb. Remélem, hogy Kitiárának sikerült életben maradnia. Bárhol legyen is. Szólítottál, Kitiára sárkány úrnő? Magyar hangok. Megyeri János. Peller Marian. Tokai Csaba. Huszárik Kata. Stern Dániel. Úri István. Hagen Imre. Csuha Lajos. Madai Gábor. Bolla Róbert. Magyar szöveg Szojka László. Hangmérnök és vágó Hegyesi Ákos és Pap Zoltán István. Gyártásvezető Pesti Zsuzsanna. Szinkronrendező Somló Andrea Éva. A magyar változat az Intercom megbízásából a Labor Film Szinkron Stúdióban készült. Produkciós vezető Legény Judit.